Ebben a leckében pedig azt fogjuk megvizsgálni, hogy hogyan lehet egy hegesztett szerkezetből darab jegyzékes kétdimenziós rajzot készíteni, amihez most ezt a széket fogjuk felhasználni. Tulajdonképpen ez egy egyszerű 20x20-as profilból elkészített szék, amit tulajdonképpen részekre tudunk majd bontani, és azokat tudjuk darabjegyzékbe helyezni. Hát akkor lássunk is neki. Ugye egy kétdimenziós rajzzal indítunk. Mégpedig egy, hát legyen A3 szerelési rajz, mégis azért mondjuk rá kvázi szerelt egység, és én azonnal ide a trimetrik, vagy melyik trimetrik, igen, trimetrik nézetet hozom be, azt is teljes valóságába, és méretarány pedig, hát jó, fölnevelem, hogy minden szépen látszódjon rajta, így. Tulajdonképpen egy támlából, egy ülőlapból, vagy 4 lábból és 2 támlatartóból áll ez az egész szerkezet, de nagyon egyszerű hozzá darabjegyzéket kérnünk, mégpedig ide az annotation fölre kell, hogy kattintsunk, és a legvégén van egy olyan tables, és itt tudunk választani, hogy milyen táblázatokat szeretnénk, milyen jegyzéket szeretnénk behozni. Hát akkor nézzük is, milyen táblázataink vannak. Ugye, amit legtöbbször szoktunk használni egy szerelt egységnél, az a Bill of Materials nevezetű táblázat, de van itt olyan, hogy Weld Table is, hát nézzük, próbáljuk meg a Bill of Materials-a, hogyan mi fog történni. Most itt teljesen úgy hagyunk mindent, ahogy a számítógép szeretné, és akkor 3 dolgot hoz ki. Ugye mivel 3 dolog lett összeszerelve, a keret, a támla és az ülőlap, és itt is azért még megjegyzésbe a méreteket azt már automatikusan hozza magától, vagy ki lehet tölteni ezt a táblázatot. Ez is hasznos, de nekünk jó lenne erről a szerkezetről, hát ahhoz viszont meg kell, hogy nyissuk magát a hegesztett csőváznak a rajzát, vagy annak a modelljét. Hát akkor nézzük, nekem most meg is van nyitva a keret nevezetű rajz, és abból is mondjuk rá egy ilyen trimetrik ábrát behúzok ide, és ez a trimetrik ábra, ez tulajdonképpen csak arra fog szolgálni, hogy ezt kihasználjuk, és a keretnek a hegesztett vázát táblázatba tudjuk sorolni. Nagyon egyszerűen, hát ugye bírunk választani ugyanúgy a táblázatok közül, és most, hogyha megnézitek, itt azonnal ki is jött egy Weldment Cut List, tehát nem csak a hegesztésnek magának, hogy hol vannak hegesztve a dolgok, annak tud táblázatot kihozni, hanem most már felismerte, hogy van egy hegesztett szerkezet is a rajztérben, és kibírjuk annak is listázni az elemeit. Hát akkor nagyon egyszerűen rákattintunk és kiválasztjuk
azt a modellt, amiről szeretnénk készíteni ezt a listát, és mindent alapon hagyunk, és zöld pipa, és akkor megjelent a kurzor mellett egy lista, és azt így valahol elhelyezzük. Ugye itt most ez nem egy az iskola által megszerkesztett táblázat, hanem a számítógép dobja magától, tehát angolul vannak benne az elnevezések, de viszont jól látható, hogy 7 különböző elemből áll, és mindenből 2 vagy 4 egyforma elem van, illetve azt is láthatjuk, hogy milyen hosszú elemekre kell, hogy vágjuk, hogyha ezt a széket szeretnénk elkészíteni. A leírásban pedig ugye azt láthatjuk, hogy milyen fajta csőből készült ez a szerkezet. Most, hogy egyszerűbb legyen, én ezt a táblázatot kitörlöm, és így bírom használni az autóbalont, nem keverem össze a számítógépet. Az autóbalonnal ugye ki kell jelölnünk azt a szerkezetet, amire rá szeretnénk rakni ezt a mutató vonalakkal ellátott számsor. Hát lehet ez is, de megpróbáljuk, hát ha lehet a másik. Nézzük. Rákattintok erre, hát itt a 3 elemet hozza, ugye, mert a szerkesztésről, vagy a szerkezetről van ebben az esetben szó, tehát itt nem tudjuk ezt használni, csak a Bill of Materials nevezetű táblázatot hozza ide, de semmi gond, akkor az autóbalonnal szépen kirakatjuk ide a számokat, és ugyanezeket sima balon használatával át tudjuk ide is játszani saját magunk, tehát egyesével be tudjuk jelölgetni. És aztán majd a számokat meg is lehet változtatni. Tehát föl tudjuk tüntetni, hogy milyen fajta elemekből áll ez a szerkezet, illetve még tudunk hozzá beszúrni. Tehát tudunk ide beszúrni újabb sorokat és újabb mezőket, tehát tulajdonképpen egy táblázatba be tudjuk rendezni a támlát is és az ülőlapot is, hogyha szeretnénk, ugye az előző információkat, amiket a másik táblázatból tudunk, azt ezek után kihozhatjuk ide. És akkor tulajdonképpen csak átírjuk a fontos adatokat, és egy táblázatunk van. Ez egy nagyon hasznos funkció, hogy megtudjuk, hogy milyen anyagból készült, milyen jellemzőkkel bír az a szerkezet. A hosszokat megtudjuk, a tömegét megtudhatjuk az egész szerkezetnek, és a többi, és a többi. Úgyhogy előszeretettel használják az iparban. Remélem, hogy ti is használt tudjátok venni.